Sziasztok, szeretettel köszöntelek megint benneteket. Egy igazán nagyon hagyományos és roppant egyszerű ételt hoztam most nektek, ismételten. Tényleg ez valójában a vidék íze, szó szerint. Régen ezt így készítették, ezt a babos tésztát, ahogy én most fogom, és általában úgy készítették olyankor, amikor bablevest főztek, és amikor megfőtt benne a bab, akkor vettek ki a babból, és ahhoz gyúrtak egy jófajta házi tésztát, de majd a többit mutatom. Én most csak ehhez főzöm meg a babot, így hát nem sima vízbe fogom feltenni, hanem ide kimértem a beáztatott babból 20 dekányit, ami be volt áztatva egy éjszaka. Teszek hozzá egy félfej kisebb hagymát, 2 cikk fokhagymát, meg egy ilyen kis picike kis babérlevelet, mert ennek nem sok level lesz. És akkor felöntöm vízzel. Ez most nekem kuktába fog főni. Azért vagyok ilyen vigéc vele. A levét úgy is fogjuk használni egyébként, a tésztát abba a lébe fogom kifőzni. És akkor megy bele egy lapos teáskanásó. Meg ebben az esetben most nem szemesbors, lehetne, ha belógatnám, de most nem fogom. Úgyhogy egy nagyon kevés kis bors, úgy gondolatra. Egy fél mokkás kanálnyit tettem laposan, és akkor felteszem főni. Miközben fő, mutatom majd a tészta elkészítését. Ami egyébként ennél az ételnél igen fontos, hogy házi gyúrt tésztából készítjük, mert akkor lesz igazán finom. Nem tudok mást mondani, mert valóban így van. És akkor 30 deka lisztet tettem ide. Egy kis sót szórok bele. 2 tojás, és akkor belenyúlok, biztos, hogy kell bele víz is. Hát erre szoktam azt mondani, amennyit majd felvesz a liszt. Nagyjából szerintem meg fogom tudni mondani, de ez liszttől is függ. Ez nekem sima BL55-ös szokványos liszt, amivel most dolgozok. És mi meglátjuk. Több vizet nem is teszek bele, úgy érzem. Nem kell, hogy lágy legyen, hanem hogy rugalmas. Ó, amúgy megy ez szaporán. Mikor nagyjából felszedte itt a lényeget, akkor kiveszem a deszkáról, dolgozok vele kényelmesen tovább. De mutatom a pillanatot. Jó, és akkor teszem a deszkára. Aki még nem gyúrt, akkor annak lassan mutatnám, hogy ezzel a kezemmel lenyomom, ezzel egy kicsit rásegítek, de szinte tartom csak ezzel. És így körbe-körbe forgatom. Fordul szinte magától. Amikor úgy látjuk, hogy szépen egybeáll, akkor letesszük pihenni. Egy jó 10 percre. És letakarom addig. Akkor most már nyújtunk. Mindig fordítunk rajta egyet. Lehetőleg, hogy kerek legyen. Hát ha nem, akkor nem kell agylobot kapni tőle, tehát nem kell megzavarodni. Úgy se látja senki más, csak ti. Én úgy gondolom, hogy aki már hozzáfog tésztát gyúrni, megérdemli a tiszteletet mindenképpen, és úgy is finom lesz, ha nem lesz kerek. Érdemes mindig lisztezgetni, hogy ne ragadjon a nyújtófához se, meg a deszkához sem.
Ezt nem szoktam nagyon-nagyon vékonyra nyújtani, mert nem leves tészta lesz belőle. Most jön az, hogy feltekerem, jó meglisztezem előtte, ne ragadjon össze vágás közben. És akkor szépen ketté vágom. Félbehajtjuk. És már csak szeletelgetem. Kicsit szélesebbre vágom, mint a sima széles metéltet, ez szélesebb lesz. Én ezt így szeretem. Jelezve ezzel is, hogy házi jellegű. És akkor már alá is gyújthatok a főzővizének tulajdonképpen, amit én most a babnak a levébe fogok megfőzni, tehát a tésztát. Ha kevés a lé, akkor öntök hozzá még vizet, megkóstolom a sósságát, lehet, hogy még kell bele egy pici só. A hagymát, meg a babérlevelet, fokhagymát, ilyeneket kiszedtem belőle, meg a babot, és akkor simán úgy fog készülni benne a tészta. Addig szárad egy kicsit ez a tészta, ameddig fel nem forr a víz. De ha nem száradna, akkor is főhetne egyből. Semmi gond. Miközben fel van téve a tésztavízünk, hamar gyorsan megcsináljuk rá azt a, hát nem feltét, de ezzel lesz összekeverve. Másfél fej hagymát használok fel hozzá. Most én ezt a géppel fogom összeaprítani, de kézzel is lehet, mindegy. És 2 ilyen kisebb gereszt fokhagyma megy bele. Tettem bele egy kis libazsírt, de olaj is lehet. És akkor megdinszteljük ezt a hagymát. Teszek bele egy pici sót, egyenlőre így egy fél táskanállal laposan, és hadd dinsztelődjön. Nem érdekes, ha sötét színű a víz. Tettem még bele sót egyébként a vízbe, mert kellett hozzá öntsek vizet pluszba. Hagymánk már kész is van. Lezárom. Kicsit félrehúzom. Most, hogy már egy kicsit itt megállapodott a hagyma, tehát nem annyira forró, teszek rá paprikát, mert ugye most nem hűtjük le vízzel. Egy pupos teáskanálra raktam, meg egy fél lapossal. Nagyon jó. Hozok még bele egy kis borsot, ezt nem mindenki tesz bele. Amúgy van, aki fokhagymát se tesz bele, de hát amennyi picit raktunk bele, az el is hagyható, ha valaki annyira nem szereti. Ízlés szerint tegyetek ti is borsot, én egy fél lapos mokkás kanállal tettem. De majd meg kell kóstolni, amikor összekavarjuk a tésztával, majd a sósságot is. Megnézem most a sósságot. Ebben még kell. Na hát majd ti is kóstolgassatok. Én most megint teszek egy fél lapos tással, és akkor majd meglátom, ha összekeverem a tésztát ezzel. Most már beletehetem a babot is tulajdonképpen. Ez nekem kuktába főtt 27 percig forrástól. Tudjátok, amikor jelez, sipol, miután már le van fedve, és akkor forrástól 27 percig készült. Mindjárt készen van a tésztánk is. És ha kész a tészta, piros paprika úgyis elszínezte volna, akkor összekavarhatjuk. Egy villanatnyira összesütjük, és kész is vagyunk. Hát tulajdonképpen ennyi. Ez az autentikus forma, amit most mutattam nektek. Közben belekavarok egyet.
Már lekapcsoltam alatta a tüzet, tehát nem megy alatta a hő, csak amennyit tart. Közben megkóstoltam a babot simán összekavarva a hagymával. Nekem még egy nagyon pici sót igényelt, mert édes a hagyma, de azt majd ti is létszik, kóstoljátok már meg. Jó? Inkább utólag sózzatok, mint hogy el legyen sózva. Megjött a színe is, és tálaljunk ki belőle, hogy néz ki tányérba. Okés? Ha úgyis kéznél van ez, amivel a tésztát kiszedtem, nem törik csontja a tésztának, mert ez bírja a gyűrődést. Tudjátok, a házi tészta az bírja a gyűrődést. És akkor hallatszik, hogy nem száraz a hangja. Halljátok? Hogyni. Szóval ez a nagyon egyszerű étel, igazán nagyon finom, és mindenkinek ajánlom kipróbálásra, ha van hozzá kedve. Puszilok most is mindenkit nagy-nagy szeretettel. Sziasztok!